Köszöntök mindenkit, nézőket, hallgatókat, és már csak beidegződésként is arra biztatom önöket, hogy aki még nem tette, iratkozzon fel hozzánk a YouTube oldalunkon, a képernyőnk alatt balra található feliratkozás gombra és a kis csengőre kattintva, de ha valakinek ott kényelmesebb, a Facebookon is megteheti ugyanezt. Mára is hosszabb műsorral készültünk, előbb jön a nagy interjú, egy világsikerre törő, már is milliárdokat érő vállalkozásával kitűnő magyar fiatalemberrel, majd bemutatom önöknek a Rangos Katalin kolléganőmmel közösen alapított Szente László díj első kitüntetett újságíróját, illetve riporterét. És hogy rögtön bele is kezdjünk, jöjjön egy rövid részlet a mára szánt két beszélgetésből. Miért állítja azt, hogy ez, amit önök csinálnak, és ebben a rendszerben, ahogy csinálják, megoldás lehet a népesség élelmezés problémájára? Nagyon kis helyen tudunk több szinten több ezer tonna zöldséget és gyümölcsöt gyártani. Például Londonban 2250 négyzetméter nettó helyen, tehát egy csarnokban, 12 szinten 580 tonna epret gyártunk. Így mondja, hogy gyártunk? Igen, én ezt már növénygyárnak hívom, tehát ezt már nem termesztünk vagy termelünk, ezt már gyártunk, és ez közvetlenül Londonban van eladva, tehát az eper 20 kilométernél többet soha nem utazik, aznap van eladva, és ha ezt magyar viszonylatba átszámolnánk, ez szerintem nem akarok sokat mondani, hogy több 10 hektár föld kellene, sőt. És akkor is csak ugye a nyári hónapokban lehetne ezt megtermelni. 2010 előtt a Házon kívül című műsorban meg tudtuk azt csinálni, hogy egy átlagembert, akinek bármilyen gondja, baja, problémája volt, elvigyünk az érintett miniszterhez, államtitkárhoz, hogy számon kérhesse közvetlenül. Tökre működött. Ez ma elképzelhetetlen, de nem csak az elképzelhetetlen, hogy egy minisztériumban beengedjenek egy átlagembert kamerával, hanem hogy egyáltalán közvetlen kapcsolatban, közvetlenül kérdezhessünk tőlük. Én nem tudom, igen régen beszélgettem kormányzati miniszterrel, államtitkárral, politikussal egyáltalán, mert írásban kommunikálunk, és annak is örülhetünk ma már, hogyha írásban feltett kérdésre írásban kapunk választ. Sikeres, leleményes, gyorsan befutott fiatal magyar vállalkozókról mostanában gyakrabban hallunk, mégis a következő beszélgető partnerem sok tekintetben figyelemre méltó kivétel. Azaz agilitás, intenzitás, valamint kapcsolatteremtési és ápolási képesség, amivel elképzelését a cégalapítástól tulajdonképpen rövid 2 esztendő alatt gyakorlatilag 3 kontinensen is működő és nem jelentéktelen profitot hozó nemzetközi hálózattá szervezte, nos ez mindenképpen figyelemre méltó. Az ötlet, ami a világhír felé röpítette, elsőre talán nem is látszik túl bonyolultnak, amiben tanulás és felkészülés után persze már a 21. század technológiáját, de leginkább a korszellemet belegyúrta. Okos üvegházakat talált ki, vagy fel, amikben teljesen automatizált környezetben növekednek az eprek, salátafélék, fűszerek, és még sok-sok növény. Egy vállalkozás sikerességét jellemezve gyakran emlegetik, hogy a megfelelő helyen kell lenni, a megfelelő időben, na meg a szerencse szerepét nem szabad lebecsülni. Nos, Mészáros Dávid minden bizonnyal ezeket sem nélkülözhette, de ennél azért kicsit bonyolultabb az ő sikerének képlete. Mindenekelőtt kellett hozzá a megfelelő vízió, tehát látomás, aztán nem kevés tanulás, élelmesség, valami vele született képesség a szervezésre és vezetésre, továbbá a soha nem apadó kitartás, hogy mindezekkel együtt 30-31 éves korára külföldön is világhírű magyarrá válhasson, aminek ékes bizonyítéka, hogy 2 éve az amerikai Forbes magazin beválasztotta őt a 30 legtehetségesebb, 30-on aluli személyek listájába, igaz, azóta már betöltötte a 31. életévét is. A Mészáros Dáviddal készülő következő beszélgetés bevallottan egyfajta ambicionálásnak szánom, meg annyi tanulságán túl. Ugye ön 31 éves, 1-2 hónap múlva 32, de őszintén szólva nem tudtam eldönteni már az első találkozáskor sem, hiszen nem először találkozunk, hogy mintha koránnál kicsit idősebbnek tűnne. Ez a belső kisugárzás, vagy a munkához mért komolyság, ami engem megtéveszt esetleg?
Szeretném így hinni, igen, mivel kiskorom óta nagyon gürizem és hajtom magam, ezért valószínűleg korábban mentem át azokon az éveken, mint kortársaim. A másik része pedig ugye ez a megfelelési kényszer az üzleti világban, hogy kicsit idősebbnek, komolyabbnak kell tűnni. Ja, értem. Ha most még csak röviden és közérthetően kell megfogalmazni, hogy mivel is lett ön világhírű, mondhatom a hivatalos meghatározás, tehát hogy egy ilyen vertikális, azaz függőleges irányba terjeszkedő okos üvegházakat építenek természetes fény és talaj nélkül, és az így termesztett növények gyökereit speciális tápoldatba helyezve termesztik. Pontosan, én sem mondhattam volna szebben. A legfontosabb tudnivalókat így most összefoglaltuk. Mielőtt részletesen belemegyünk ezek taglalásába, néhány életrajzi adatával ismertetném meg nézőinket, hogy legyen viszonyítási pontjuk, szoktam mondani. Mészáros Dávid 1991-ben született Szombathelyen, 31 éves, szülei vállalkozók voltak, közelebbről apja vendéglátós, anyja porcelánnal és üveggel dolgozott, 2 féltestvére van, akik jelenleg egyetemisták. Mészáros Dávid a középiskolát 2 évvel korábban fejezte be. Hogy vagy miért? Előrehozott érettségikkel fejeztem be, azért mert ez egy német-magyar nyelvű középiskola volt, igazából turisztikával foglalkozott, és szerettem volna már ideje korán Ausztriában elkezdeni tanulni. Na majd akkor erről is beszélünk. Majd az érettségi után az Eötvös Loránd Tudományegyetem állam- és jogtudományi karának hallgatója volt, de tulajdonképpen már az első évtől kezdve külföldön is tanult. Egyszerre tehát 3 egyetemre járt, Budapest mellett Bécsbe és Salzburgba, így saját megfogalmazása szerint a vonat volt az első számú otthona, mert örökké úton volt. Mivel a technológia és az innováció egyre inkább magával ragadta, a 2010-es évek közepétől nagyjából 40 olyan Európai Uniós projektben vett részt, amelynek a fenntarthatóság állt a középpontjában. Többek között tagja volt annak a csapatnak, amely a digitális algoritmust írta Párizs okosvárossá válásához, de dolgozott a Vodafonnal, a NASA-val és az Airbusszal is. Beszél angolul, németül és hollandul, mindenkori hobbija a sport, korábban versenyszerűen birkózott, és a számítástechnika is a hobbi közé tartozik. Holland élettársával egy cégben dolgoznak. Körülbelül ennyi az életrajza. Sok kérdés adódik persze a rövid életrajzból is, de mielőtt belekezdünk, kérem, hogy 10 másodpercre legyen türelemmel, ön is, meg nézőink is, támogatóink jelentkeznek be, aztán már is elkezdjük. OTP Travel, mert biztosan utazik. Tehát Mészáros Dávid a podcast mai vendége. Hogyan következtek a jogi egyetemből az okos üvegházak? Mert ezt a nagy lépést valahogy át kéne hidalni. Nekem ez a nyitó kérdésem. Mint ahogy azt ön is mondta, végeztem ezeket az Európai Uniós projekteket, ahol eleinte még csak jogászként voltam érdekes magának az EU-nak, illetve azoknak a nagy multiknak, akik szerették volna a technológia nyelvezetét a jogi nyelvezetre lefordítani. Magyarán tehát ön integrálódott egyetemista korában már valamiféle európai projektbe? Gyakornokként főleg, tehát ezek mind ingyenes munkák voltak, ahol igazából pénzt nem kerestem, viszont rengeteg tapasztalatot és kapcsolati tőkét sikerült felhalmoznom. Például volt egy drónprojekt Valenciában, Spanyolországban, ahol az 5G technológiát teszteltük a Vodafonnal, és itt egy drón hadsereggel, tehát 50-100 drónnal egy 50 kilométeres pályán kellett futtatni és mérni az adatokat, kamerát tesztelni, 5G adatátvitel sebességét tesztelni, és itt konkrétan a finanszírozástól elkezdve a csapatépítésig, a hely megtalálásig, a helyi egyetemekkel való kapcsolattartásig mindent én végeztem, vagy hát legalábbis az én menedzselésem alatt történt. Utána ezt vittem Svájcba, Németországba, Norvégia, Svédország. Na de hogyan találnak önre? Hát ekkor hány éves volt ön? 24-25 éves, tehát ekkor még aktívan egyetemista. Ekkoriban még nem tudott rólam senki. Tehát ezeket én aktívan kerestem. Ha felmegyünk az EU portálokra, felmegyünk az ENSZ portálokra, itt mindig meghirdetik ezeket a projekteket, keresnek rá embereket, keresnek rá olyanokat, akik hajlandóak belerakni az időt pénz nélkül. És ön tudta, hogy van egy ilyen honlap? Én ezt aktívan, folyamatosan kutattam. Így végeztem el például a középiskolát is korábban, hogy folyamatosan kutattam, hogy van-e ennek módja, hogyan lehet minél hamarabb, minél többet elérni. Hova sietett, hogy a középiskolát is le akarta minél hamarabb tudni?
függője vagyok a sikernek, és minél többet és jobbat akarok kihozni magamból. És milyen korán fogalmazódott ez meg önben? Egyáltalán a gyerekkorában vagy ifjúkorában mi volt, ami errefelé vitte? 6 éves koromban kijelentettem, hogy belőlem jogász lesz. Mondtam az osztályfőnököknek általános iskolába, kinevettek, mondták, hogy jó, persze belőled jogász lett. Aztán mikor színötös tanuló voltam, kitűnő tanuló, kitűnő sportoló, ösztöndíjakat nyertem már általános iskolában, középiskolában, akkor egyre jobban vették észre, hogy oké, lehet, hogy nem viccel, lehet, hogy komolyan gondolja. Mindig a formabontás volt a rám jellemző dolog. Kíváncsiság és formabontás, illetve még harmadiknak egy nagyon erős igazságérzet, ezért is vonzódtam a jog felé. Miért járt 3 helyen, 3 egyetemre, bár mind a 3 jogi egyetem volt? Így van. Én mindenképpen nemzetközi üzletemben, nemzetközi jogász akartam lenni. Felmerült bennem az, hogy akkor lerakok egyet ebben az országban, lerakok egyet abban az országban is, akkor már 2 országban tudok aktív lenni. Később ugye ez hozzácsatlakozott Hollandia is, és akkor így elképzeltem magamról, hogy na majd akkor én egy sok diplomás nemzetközi jogász leszek, aki el tud járni Magyarországon is, Ausztriában, Németországban, Hollandiában. Tehát nagyjából így indult, aztán ez egy picit kisiklott, mert egyre jobban a technológia bűvkörébe kerültem, és azóta PhD kutató is vagyok, mesterséges intelligenciával és robotikával foglalkozom. Na most rátérve a vállalkozására, ami a beszélgetésünk alapját képezi. Röviden kérem szépen, hogy mondja el, mit jelent az, hogy okos üvegházakat és beltéri farmokat tervez, illetve épít? Itt arról van szó, hogy el kell képzelni egy dobozt, csak hogy nagyon egyszerűen fogalmazzak. Ebben a dobozban van fény, víz, levegő, széndioxid, tápanyag. Ezeket mind mi kontrolláljuk, 12 hónapban, 365 napban. De ez általában az üvegházakban nem így van? A hagyományos üvegházakban? Nem minden országban tudunk hagyományos üvegházban egész évben termeszteni, Magyarországon sem. És ilyenkor van ugye a szezon és a szezon kívüli időszak. A szezon kívüli időszakban ugye importra támaszkodik, még Magyarország is, rengeteg mindenből. Ez az egyik. A másik, ugye üvegházhatásról mindenki hallott. Ez egyébként nem a széndioxid, ez a víz-hő pára lecsapódás, ami kikerül és felforrósítja ugye a levegőt. Nálunk nincsen semmilyen kibocsátás, tehát teljesen karbonneutrálisak vagyunk, mindent egy ilyen zárt, hermetikusan lezárt dobozban végzünk, és ezt megpróbáljuk fenntartható és megújuló energiaforrásokból üzemeltetni. Mindez automatizált közegben történik, tehát már nem annyira emberi erőigénybevételével, hanem egy automatizált rendszerrel. Na most itt nem skifi robotokat kell elképzelni, akik futkoznak a saláta mellett, és így szedik, bár automatikus a szedése például a salátának, de például a víznek a megfelelő pH szintre hozása, a vízben a megfelelő tápanyagkoncentráció, a levegő minősége, a szél minősége, a klíma kialakítás, ez mind automatikus, és úgynevezett receptek alapján működik, tehát fényrecept, széndioxid recept, stb. Mindenből a megfelelő mennyiséget biztosítja az automatizált rendszer? Így van, és itt sincs minden kézre ugyanaz a kesztyűméret, hanem minden adott zöldségre és gyümölcsre, mint ahogy említettem, paradicsomból is például több 10 000 fajta létezik, mindegyikre megvan az a recept, ami jó, illetve ami a legtöbb terményt hozza. Ha ezt egyszerű nyelvre le kell fordítani, akkor ugye mondhatom azt, hogy egy teljesen automatizált környezetben az év minden hónapjában termelni tudnak ezekben az okos üvegházakban zöldségeket, gyümölcsöket, kis területi igénnyel, hiszen felfelé nyújtózkodik, nem pedig széltében, nagy mennyiségben. És permet és növényvédőszermentesen. Honnan jött maga az ötlet? Úgy sejtem, hogy a jogi tanulmányok ugye nem ebbe az irányba mutattak, tehát hogy jön a jogból, megint csak eljutottunk az alapkérdéshez, az okos üvegház? Ahogy egyre aktívabban a projekt oldalról és a technológia oldalról vettem részt ezekben a projektekben. Még az európai projektek. Projektek. Úgy egyre jobban érdekelt például a klímakontroll, vagy a fénykontroll. Építettünk olyan kórházat például Katarban, aminek az ablakait drónok mossák, belülről teljesen energianeutrális, szabályozzuk a levegőminőséget. És akkor rájöttem, hogy ha mindezt tudjuk kontrollálni, akkor tényleg már csak a növényfiziológia és a tápanyag menedzsment, tehát a hidropónia része hiányzik a történetnek, ehhez pedig megtaláltam a megfelelő szakembereket, tehát nem én vagyok a mezőgazdasági szakember a cégben értelemszerűen, és így lett a SmartCast. Jó, hogy említette a hidropóniát, mert a hazai, de a nemzetközi sajtóban is, ahogy utána olvastam, ön a találmányaként szokta emlegetni azt a növénytermesztési technológiát, amivel megcsinálta magát, de az egésznek van egy alapelve, ez pedig az úgynevezett hidropónia,
amit az imént is említett. A hidropónia alapelve már vagy 400 éve, hogy utána olvastam, létezik. Sir Francis Bacon, ha jól emlékszem a névre, az ő révén, és az ezen az elven működő növénytermesztéssel már vagy legalább 100 esztendővel ezelőtt is próbálkoztak, például Amerikában. Mi az, amiért akkor ez nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket, és miért éppen most vagy mostanság? Beváltott bizonyos reményeket, tehát a holland üveggyárosok, mint pionírek már 75-80 éve ezzel világszinten adnak el ugye üvegházakat. Tehát itt mindig azt szoktam mondani, hogy a kereket nem kellett újra feltalálni, az alapok ott voltak. A hidropónia alapvetően azt jelenti, hogy van egy tubus, nagyon egyszerűen fogalmazva, ebben víz van, ebben a vízben már a tápanyag jelen van, és akkor a gyökerek a vízben lógva veszik fel a tápanyagot, és innentől kezdve táplálkoznak. Tehát ehhez föld nem kell, mint a hagyományos növénytermesztéshez, hanem ez a bizonyos tápoldat az, ami a növényt növeszti. És egyébként ami kémikai elem megtalálható a földben, azt ugyanúgy tudjuk imitálni. Ugyanazt adjuk neki, mint amit egy tökéletes júniusi nyári napon kapna, felhők nélkül, legjobb esős napon, csak ezt 365 napban kapja. A fény az a természetes fény, nem, hanem annál többről van szó. Attól függ, ha horizontális üvegházról beszélünk, aminek üvegteteje van, akkor természetes fény és mesterséges fény kombinációja. Ha többszintes függőleges beltéri vertikális farmról van szó, akkor csak mesterséges fény. Az önök esetében miről van szó? Mindkettőről. Ami az adott országnak a klímájában működik, azt csináljuk, ami nem működik, akkor mindig lépkedünk technológiai szinteket felfele. Miért kell az adott ország klímát figyelembe venni, ha egyszer mesterséges fénnyel, meg speciális tápoldatokkal dolgoznak? Ha az anyatermészet segít, akkor mi azt nagyon szívesen igénybe vesszük. Például Brazíliára ez nagyon igaz, azért, mert nagyon jó a klíma, nagyon jó a környezet. De például Magyarországon, mondjuk Észak-Magyarország, vagy Szlovákia, vagy hogyha még északabbra megyünk, egyre kevesebb ugye a napos órák száma, néha kiszámíthatatlan az eső, vagy nem jó a talaj minősége. Ezeket a szempontokat vesszük figyelembe. Na most csak az a vízveszteségünk van, ami magában a gyümölcsben vagy zöldségben távozik. Tehát ami eladható termékként távozik. Tehát ez hogy lehetséges? Esőből és kültéri páratartalomból generálunk extra öntözővizet. Tehát amit elhasználnánk, azt annyira sikerült lecsökkenteni, hogy ez a külsős termelés, ez sikerül ezt az 5-10%-ot újrapótolni, és magyarul folyamatosan cirkuláltatják a rendszerben ugyanazt a vizet? Így van, és ezt megtisztítjuk ozmózis tisztítókkal, UV tisztítókkal, meg még van egy sortisztítónk. De egyszer bele kell tölteni a megfelelő mennyiségű vizet, abszolút. Csak az nem pazarlódik, és nem kell folytonosan utánpótolni. Így van. Az amszterdami farmból például 1 millió literes buffertankunk van, tehát ilyen előtöltő tankunk, ami rá van kötve az amszterdami repülőtér víztisztítójára, tehát mi az amszterdami repülőtérrel kölcsönösen tisztítjuk azt az 1 millió liter vizet körforgásban, innentől kezdve soha nincs vízveszteségünk. Ez a technológia még a 21. századhoz mérten is nekem meglehetősen posztmodern gondolat. De miért állítja azt, hogy ez, amit önök csinálnak, és ebben a rendszerben, ahogy csinálják, megoldás lehet a népesség élelmezés problémájára? Nagyon kis helyen tudunk több szinten több ezer tonna zöldséget és gyümölcsöt gyártani. Például Londonban 2250 négyzetméter nettó helyen, tehát egy csarnokban, 12 szinten 580 tonna epret gyártunk. Így mondja, hogy gyártunk? Igen, én ezt már növénygyárnak hívom, tehát ezt már nem termesztünk vagy termelünk, ezt már gyártunk, és ez közvetlenül Londonban van eladva, tehát az eper 20 kilométernél többet soha nem utazik, aznap van eladva, és ha ezt magyar viszonylatba átszámolnánk, ez szerintem nem akarok sokat mondani, több 10 hektár föld kellene, sőt. És akkor is csak ugye a nyári hónapokban lehetne ezt megtermelni. Ezzel az úgynevezett hidropóniás termesztéssel, hogy utána olvastam, a jelenben is ugye sokan foglalkoznak, vannak köztük kísérletezgető amatőrök, de próbálkozik ezzel még az Amerikai Egyesült Államok űrkutatási hivatala, a NASA is, nyilván a majdani hosszú űrutazások asztronautáinak az ellátására gondolva. Ön viszont több helyütt is azt mondta, hogy az első, vagy legalábbis az elsők között van, akik ezt a vállalkozási termelési formát jövedelmezővé tették. E tekintetben kérdezem, hogy mire jött rá, amire sokan mások még nem igen.
Nem kell több 10 millió eurót kutatási pénzekre kiadni, amikor vannak működő, felhasználható elemek, és ezeken lehet javítani, ezeket lehet egymással integrálni olyan rendszerbe, ami mondjuk energiatakarékosan nagyobb hozammal tud működni. De a hidropóniás termesztéssel, akik eddig foglalkoztak, ők mit nem tudtak, ezt kérdezem, ahhoz képest, amit ön már tud? Hát nagyon sok minden ilyen nüansznyi dolog van. Tehát például ők használják ugyanezt a víz tisztítós, újraforgatós megoldást, de például a nap végén mondjuk kinyitja az ablakot azért, hogy kiszellőztesse a szén-dioxid miatt, ugyanúgy kimegy a páratartalom, újra kell tölteni a vizet. Évvégén, mivel rossz szűrőket használnak, vagy elavult szűrőket használnak, bebarnul a víz, le kell engedni a több 100 000 liter vizet, újra feltölteni. Tehát alapelveiben működik, csak hiányoznak olyan kulcs dolgok, amiket vagy technikai okok miatt, vagy gazdasági okok miatt nem jól csináltak kezdettől fogva. Na de önnek nincsen ide vonatkozó végzettsége vagy ismerete, most már nyilván van, de akkor más szakembereket, olyan szakembereket toborzott a csapatába, akik ezen túllátva ezeket a hiányosságokat ki tudták küszöbölni? Én csak EU-s projekteknek hívom, EU-s projekteken keresztül verbuváltam össze igazából azt a szakgárdát, akikben megbízok. Innen lett növényfiziológusom, innen lett kemikusom, biológusom, mindenki, aki olyannal foglalkozik, ami bennem nincsen meg. Ők például hogyan tudták meggyőzni, ezek a szakemberek, eredendően is szakemberek, arról, hogy mi az a technológiai váltás, amire szükségük van ahhoz, hogy beelőzzék a korábban kezdett versenytársakat? Hát ezt először ugye megszenvedtem, mert sok olyan emberre hallgattam, akinek nagy volt a szája, de kevesebb a tudása. Egyébként ez mai napig is előfordul. Úgy szoktam mondani, hogy minden 2 siker után van egy bukás. 2 siker után van egy bukás? Ez az arányuk, arányszámuk? Sőt, igen. Viszont rendíthetetlenül és fáradhatatlanul menetelünk előre. A hibákból tanulunk. Tehát amikor valakitől kaptam 5x5 jó tanácsot, valakitől meg 5-ből csak 2 volt jó, akkor veled már nem dolgozunk együtt. És folyamatosan önmagát is képezi a területen? Így van. Ezeket úgy hívják, hogy klímakomputer. Tehát egy klímakomputer, képzeljünk el, mint egy számítógép. És ez vezérli az összes részét igazából az üvegháznak. És mint ahogy kiskoromban szétszedtem a távirányítós autókat, számítógépeket, az első Simpsonomat, ezeket is ugyanúgy szétszedem, és tanulmányozom utána, és utána olvasok. Egyáltalán volt valaki konkrétan, aki a hidropóniás növénytermesztésre irányította az ön figyelmét? Nem, abszolút nem. Ezt ön maga találta meg? Ezt én saját kutatásom autodidakta módon én találtam meg. Miért látott ebben perspektívát? Az egyik projekt, most nem tudom már pontosan melyik volt, az kifejezetten arról szólt, hogy nagyon drága, nagyon komplikált ingatlanokat építettünk. Tehát ilyen okos házakat. De az még az európai projekt része. Európai projekt része, tehát ez ugyanarról van szó. És ezután többször felkértek minket, hogy szeretnék egy ilyen magánházat, hogy mondjuk nagyon gazdag ember, és akkor szeretne magának egy ilyen épületet, ahol minden kontrollálva van. Tehát tényleg tiszta a levegő, tiszta a víz, stb. És ezt a gondolatmenetet igazából egy vektorszerűen egy picit tovább vittem, hogy oké, ha mindent tudunk kontrollálni egy ember számára, akkor egy növény az csak egyszerűbb. És akkor először csak elkezdtem olvasgatni róla, és akkor egyre komolyabban felvettem 1-2 kutatót, elég sok pénzt beleöltem abba egyébként, hogy kikutassuk először is piaci szinten mi az, ami már létezik, mi az, ami nem létezik, utána technológiai szinten mi az, ami éppen ilyen áttörés szakaszán van, illetve ezeket hogy lehet beleintegrálni működő, profitábilis üzleti modellekbe. Na most visszatérve ehhez a bizonyos hidropóniás növénytermelő állomáshoz, illetve hát ezekhez az okos üvegházakhoz. Ezeken az állomásokon, vagy hogy mondjam, digitális üvegházakban elsősorban zöldséget és gyümölcsöt termesztenek, ugye? Miféle növényeket lehet így előállítani? Paprika, paradicsom, bármi, ami tradicionális üvegházakban megnő, cukkini, bab, saláták, bármilyen bogyós gyümölcs. Tehát rengetegfélét elő lehet, de gondolom ez lenne a következő kérdés, hogy mi az, amit nem lehet. Pontosan, hogy hol van ennek a korlátja, vagy miért éppen ott van a korlátja, ahol van? Rengeteg olyan étel, amit mondjuk alapételnek tekintünk, tehát burgonya, hagyma, répa, rizs, ezeket technológiailag lehet, tehát nincsen semminek technológiai határa, viszont gazdasági határa van neki. Tehát még a mai napig, most még ott tart a technológia, és ez nem csak a mi technológiánk, hanem így
mindent egybevéve, hogy ezek túl drágák lennének, tehát nem lenne megtérülő egy olyan farm, ami mondjuk csak rizst termel, lehet, hogy 10-20 évig telne, amíg visszatéríti azt a pénzt, ami kell, befektetési pénz. Miért? Mert a rizst egyébként hagyományos módszerrel olyan olcsón termesztik, hogy ezzel a technológiával megnövelve sokkal drágább lenne a rizs termelő, illetve fogyasztói ára? Ha így egy az egybe beemeljük azt a rizsfajtát, ami most nő kint az ültetvényeken, akkor igen. Nagyon fontos tudni, hogy nemesíteni kell olyan rizs alfajtát, ami elfogadja ezt a rendszert, tehát ez vicces, nem a rendszernek kell elfogadni a rizst, hanem a rizsnek a rendszert. És mert miért a ma létező rizs technológiailag nem lenne termeszthető sem ebben a rendszerben? Például az eperfajta, hogy konkrét példát mondjak, ami már létezik, amit már megoldottunk. A világon először került olyan rendszerbe, a mi rendszerünkbe, ami túléli ezeket az intenzív ciklusokat, az, hogy az egész évben januártól decemberig gyümölcsöt kell neki termelnie. Egy hagyományos eperfajta júniusi termésű, ez egyszer vagy kétszer leadja magából a gyümölcsöt, és ő kicsekkolt, ő köszöni szépen, és akkor újra lehet. Tehát ahhoz, hogy valamilyen növény az okos üvegházban termeszthető legyen, ahhoz azért olyan speciális fajtát kell előállítani, ami folyamatosan megújítva önmagát, akár 365 napon át termést hoz. Így van, illetve csak nagyon gyorsan lenne, még vannak olyan mellékágai, hogy például az, hogy a gyökere, illetve a koronája annak a növénynek folyamatosan vízben van, hogy az ne rohadjon el. Tehát, hogy ezt szeresse is ezt a közeget, ezt a hidropóniás közeget. Az benne van a rendszerben, hogy idővel mindenfajta haszonnövény nevelésére is alkalmassá tehetők legyenek ezek a digitalizált okos üvegházak? Abszolút, én hiszek ebben. Vissza kell menni az alapokhoz, hogyan lehet gabonát, búzát, rizst, répát, stb. Ilyen rendszerbe termelni. Már vannak erre is kezdetleges megoldások, tehát Ausztráliában termelnek már aeropóniával, tehát az azt jelenti, hogy porlasztják a vizet légközegbe, és ott lóg a krumpli benne. Tehát létezik a rendszer, csak még nem annyira ekonomikus, tehát még nem gazdaságos, ez azt jelenti. És az például korlátozott-e, kérdezem, hogy mennyit tudnak termelni egy-egy zöldség vagy gyümölcsfajtából? Abszolút nem. Több 10 vagy bizonyos esetekben 100 hektár földet tudunk kiváltani pár ezer négyzetméteren, viszont annak meg a személyes híve vagyok, hogy akkor nem azt kell mohó módon csinálni, hogy teleépítjük akkor az egészet, mert akkor az jó sok pénz, akkor egyrészt a piacot is tönkretesszük, meg a természetet is, hanem azt a sok 10 hektárat, amit kiváltunk ezáltal, azt meg a természetnek vissza kell adni. Például a brazil projektünk az kifejezetten ezzel a céllal épült, ott egy 20 hektáros üvegház komplex épül, ahol egy olyan megállapodásom, vagy 3 ágú megállapodásom van a Világbank, a brazil szövetségi kormány és a SmartCast között, hogy minden egyes megépült hektár után mi egyrészt garantáljuk, hogy ott 100-szor többet fogunk termelni, mint te a szabadföldön termelsz, kedves Brazília. Miből? Harangpaprikából. Tehát ez a bell pepper angolul, ez a szép nagy harangpaprika. Ezért cserébe viszont azt kérem, hogy akkor ne vágjuk ki az esőerdőt. És például ilyen kikötésbe könnyen belemegy adott esetben a brazil állam? Nagyon könnyen belemegy, az egy más kérdés, hogy be is tartja a saját szavát. Én azt remélem, hogy egyre több nemzetközi institúció becsatlakozik ebbe a mondjuk forradalomba vagy mozgalomba. Ha kapunk majd egyszer egy ENSZ védelmet, akkor onnantól kezdve komolyan kell, hogy vegye a brazil állam is. A digitalizációnak köszönhetően jól gondolom, hogy nagyon kevés ember kell az okos üvegházak működtetéséhez? Jóval kevesebb. Tehát például az amsterdami farmot azt alapjáraton el lehet futtatni 4 emberrel, most 11 embert vettünk fel, de csak azért, mert hétvégén is futtatjuk, és hogy legyenek ugye váltások. És mekkora nagy farmról van szó az amsterdami esetében? 6000 négyzetméteren 1200-1300 tonna saláta per év. Ezt hagyományos mezőgazdaság hány emberrel működtetné? Hogyha ezt összehasonlítjuk egy tradicionális szabadföldivel, akkor egy ilyen 400-600 szoros szorzót kapunk. Ebbe ugye beletartozik az, hogy mi 10 szinten gazdálkodunk, és hektáronként 8-10 ember kell, legalábbis a szezon alatt, tehát össze lehet szorozni, hogy itt jó pár száz ember kellene, igen. A világ mely térségeinek mezőgazdasága látja ennek a hasznát? Magyarán hol használhatók a digitalizált üvegházak? Mindenütt? Van, ahol a föld egyszerűen képtelen arra, hogy bármit is megtermeljen. Tehát itt nem csak kontinensekre, hanem régiókra is kell gondolni. Brazíliában például, amit kiválasztottunk, ott nem nagyon terem meg
sok minden, tehát oda tök jól bepasszol ez a rendszer. De mondjuk 100 kilométerrel vagy 1000 kilométerrel arrébb már nem biztos, hogy ennek a magas szintű rendszernek van bármilyen létjogosultsága. De alapvetően akkor az a vízválasztó, jól értem, hogy ha valahol hagyományos módon adott növényből olcsóban állítanak elő, mint esetleg önök ezekkel az okos üvegházakkal, akkor ott ennek nincsen tere. De azokba az országokba is megyünk, mivel hogy nem minden terem meg abban a klímában vagy azon az éghajlaton. Tehát olyankor meg lehet olyanra koncentrálni, amit importál az adott ország. Például a harangpaprika Brazíliában. Jelenleg hány ilyen farmjuk, azaz okos üvegházuk működik a világ hány tájegységén? Ilyen teljes produkciós farmból 53 Hollandiában, 2 Angliában, illetve most készülünk egy nagyon nagyja Magyarországon, és nem sokára elkészül a brazil farmunk is. És ez a technológia akár egy egész ország, ez lehet kis és nagy ország mezőgazdaságára is megoldást jelenthetne? Reményeink szerint igen. Ezért mi nem egy olyan commerce cég vagyunk, aki a fogyasztóknak ad el, hanem a kormányokkal együtt karöltve dolgozik, mert mi a nagy problémákra próbálunk koncentrálni. Mi az, ami több milliárd import pénzbe kerül az adott kormánynak? Mi az, amivel abszolút nem ártunk a kis gazdáknak, mert nem nő az adott országban? Mi az, amire viszont nagyon nagy a kereslet? Ilyenre tudok példát mondani. Németország több mint 1 millió tonna paradicsomot eszik. Ebből 110-120 ezer tonna nő az országban. Tehát majdnem 90%-os importja van. Ha Németországban ilyet telepítenénk, és több 10 000 tonna paradicsomot gyártanánk, ugye különböző tagállamokban, akkor egyszerűen ki lehetne váltani a paradicsom importot 100%-ban. Ez nem csak megsporolná azt a több milliárd euró import és export költséget, hanem a németekben is felmerülne egy olyan, hogy ez a mi paradicsomunk, ez itt helyileg készült, illetve... Jóval olcsóbb is lenne? Jóval olcsóbb. Beleszámítva azt, hogy mennyibe kerül a szállítás, pontosan. Mennyivel többe kerül, hogyha importál az ország egy adott terméket? Pontosan, nem is beszél, hogy a környezeti hatásokról, tehát kisebb a karbon lenyomata neki, sokkal környezetbarátabb, és helyi, tehát ez azt is jelenti, hogy nem csak logisztikai szempontból, meg pénzügyi szempontból tovább marad friss. Mert ugye ezeket zölden szedik le, és úgy érik be a konténerbe, mire oda kerül abba az áruházba, ahonnan a német megveszi. Már az import terméket. Mennyibe kerül felépíteni egy ilyen okos üvegházat vagy farmot? Fel lehet építeni, mint például az amszterdami farmunkat 25-30 millió euróból is. Az a legnagyobb farmjuk? Sokszor hivatkozott már az amszterdami farmra. Így van. Jelenleg futó farmok közül legnagyobb, legszofisztikáltabb, tehát legelőrehaladottabb és legdrágább. De fel lehet 1-2 millióból is, sőt, még pár százezer euróból is, attól függ, hogy milyen piacot akarunk kiszolgálni. Ha mondjuk én Budapesten, és mondjuk ez egy élő példa, Budapesten akarok építeni egy wasabi farmot, amivel csak az éttermeket akarom kiszolgálni wasabival. Ugye az a fűszer növény, amit mondjuk eszünk susik mellé, erre elég lenne egy 50 négyzetméteres szoba. Tehát egy 50 négyzetméteres szobában több szinten persze tudjuk szimulálni azt a patak csörgedezést, ami a japán wasabi tradicionális farmokon működik, és 0-24-365 napban lenne ezeknek az éttermeknek friss wasabijuk. Ezeket az okos farmokat minden esetben előfinanszírozza a megrendelő állam, vagy saját erőforrásból, tehát önmaguk finanszírozzák ezeket? Mindig mindent önfinanszírozunk, és utólag vonunk be vagy magánbefektetőt, vagy állami támogatást, vagy bármilyen más segítséget, mondjuk így. Az első ilyen farmot én magam finanszíroztam, ez egy kisebb farm volt. 2,5 millió eurót fektettem én be magam, ebből 1,2 millió euró ment magába a farmba, a többi pedig a kutatómunkákba, csapatfelépítésbe. És ez egy mekkora farmról? Ez egy nagyjából 500 négyzetméteres farm volt, és 6 szintes. És akkor már önnek volt 2,5 millió eurója? Több sikeres európai projekt után egy idő után már nem fizetést kap az ember, tehát nagyon alacsonyan kell kezdeni, ingyen dolgozunk, utána fizetést kapunk, és egy idő után, több sikeres projekt után jutalékot kap az ember, így viszonylag könnyű felépíteni egy olyan portfóliót, amiből befektethető pénz kerül az asztalra. És a többi? A többi utána zöld kötvényt indítottunk, ez a frankfurti tőzsdén, tehát nem a cégünk van a tőzsdén, hanem egy kötvény van a tőzsdén, ez 25 millió euró volt, ezt kifejezetten az amszterdami cégre fordítottuk, vagy hát az amszterdami farmra, utána pedig nyitottunk egy másik kötvényt, aminek már a felső határa 500 millió dollár, illetve ez annyiba különbözik, hogy ez nyitott mandátumú befektetés,
Ez nagyon egyszerűen magyarra lefordítva annyit jelent, hogy nem kell egy adott projektre elkölteni, hanem hogyha azoknak a feltételeknek megfelelünk, akkor igazából terjeszkedhetünk. Azt megértettem nagyjából valamelyik korábbi válaszából, ugye azt mondta, hogy körülbelül a 40 sikeres európai projekt után felébredt önben a vállalkozói szellem, ráadásul kimazsolázta ezekből a korábbi csapatokból a legjobb szakembereket, mérnököket, pénzügyeseket, és meggyőzte őket, hogy ezentúl saját bizniszt építsenek. Azt is olvastam, hogy az előző projektek nyomán megmaradtak azok az üzleti vagy diplomáciai kapcsolata is, és rájött arra, hogy egy mezőgazdasági startupnak bőven van piaca, ha elég komolyan veszi a technológiát az ember, ugye? De kérem, azért soroljon föl néhány olyan hibát, típushibát vagy zsákutcát, amiben véleménye szerint az újszerű dolgokba belefogó vállalkozók rendszerint belefutnak. Önnek viszont sikerült ezeket kikerülnie. Hát az egyik legnagyobb hiba, amit én látok, az, hogy feladják, megijednek, abba hagyják a próbálkozást, elfogy a pénz. Pénzgazdálkodás, az annak a menedzselése, hogy mire, mikor, mennyit adunk ki, kelet-európaiként, magyarként ez sokkal jobban a fogamhoz verem a garast, mint mondjuk egy nyugati vállalkozó. Úgy látja? Abszolút. Rossz helyre adják ki a pénzt, rossz dolgokra fókuszálnak. Nekem mind sikerült megtanulnom ezeket mondjuk úgy más kárára vagy más pénzére az EU-s projektekből, hogy lehet úgy nagy projekteket sok pénzből összerakni, hogy ezek profitábilissá váljanak egy vagy 2 éven belül. Mert ez volt a nyomás, tehát ez volt az EU-s nyomás, hogy egy kritérialistának, egy követelménylistának meg kell felelni. És ezt a gondolkodásmenetet lefordítottam igazából a mezőgazdaságra, bár ez lehetne bármilyen más szektor, nem kell mezőgazdaságnak lennie, vállalkozásra lefordítottam, és ez egy sikeres koktél, ez egy sikeresen működő dolog. És még egy oldalról meg tudom közelíteni, van bennem egy olyan unikum, hogy értem ezt a nyelvet is, hogy pénzt kell generálni, egy vállalható, működő üzleti modellt kell kreálni, de értem a technológiai részét is. És a legtöbb olyan cég, akinek a vezetője, vezérigazgatója egy mérnök, vagy egy nagyon-nagyon erősen technológiai beállítottságú biológus, kémikus, stb., az az ember nem fogja érteni az üzleti részt. És ő vagy a tanácsadóira kell, hogy hallgasson, vagy valaki másra, aki meg csak üzletember, ő meg nem fogja érteni a technológiai részt. És akkor, jól értem, önben ez a kettő egyesült, és ez egy szerencsés találkozás, ami így kivirágzott. Ezt merem mondani, igen. Amikor már megvolt a saját cége, mivel és hogyan kopogtatott be az első helyre, az első országba, úgy tetszik, ahol ajánlotta az okos üvegház technológiai megoldását? Talán a brazíliai farmjukhoz például sok segítséget kaptak a holland kormánytól, de hogy lehet bejutni egy kormányzati intézménybe mezítlábasként? Ezen én is meglepődtem egyébként, hogy egy nagykövetség mennyire segítőkész és mennyire integrálódott abban az adott országban, és megmondom őszintén, mezítlábasként igenis be lehet kopogni, mert ők ezért léteznek. Tehát ha van egy nagykövetség, és van ott egy mezőgazdasági atasé, annak én írok egy e-mailt, ahhoz csatoltam egy brossúrát, szép kis sztorit, akkor már volt 1-2 cikk rólam, ez nem előfeltétel egyébként, és nagyon sokszor rossz helyre írtam az e-mailt. És visszaírnak, hogy jó, mi akkor ezt továbbítjuk annak, akinek tudjuk. Tehát például nem is tudtam, hogy ugye Brazília hatalmas nagy ország, tehát több ilyen konzulátus létezik, nem csak úgy, hogy na van egy holland konzulátus. Viszont akkor ők már azt internálisan, belsőleg továbbítják, és felveszik. De ott megkereste például a brazil nagykövetséget Hollandiában? Nem, a holland nagykövetséget Brazíliában. A holland kormány nagyon vállalkozó szellemű, tehát ők szeretnek támogatni olyan cégeket, akik már az első évtől kezdve nemzetközileg akarnak terjeszkedni. Tehát és akkor a holland kormány is maga mellé állt, legalábbis adott valamiféle referenciát, hogy fogadja önt, vagy az ön megkeresését a brazíliai holland nagykövetség? Így van. Az első, tehát ez volt az egyik első projektpróbálkozás, amire így azt mondtam, hogy Hollandián kívül. Sokáig is tartott, viszont eljutottunk arra a pontra, hogy mikor végre oda mentem, és már létezett a cégünk, már volt bankszámlánk, már minden készen állt, akkor igazából már vörös szőnyeggel fogadtak. Hát olvastam, hogy maga a Bolsonaro elnök, tehát az előző brazil elnök fogadta önt. Így van, az elnöki palotában ráadásul. Hogyan keltette föl azt az érdeklődést, hogy rendben van, ott van a holland nagykövetségen a maga ötlete. A holland nagykövetség eljárt egészen magas szinten, hogy eladják az okos üvegházak ötletét az elnöknek?
A holland nagykövetség ott Brazíliában felsorakoztatta előttünk azokat a szereplőket, akik egyelőre még csak helyi önkormányzati szinten érdekeltek lehetnek. Elkezdtek nekünk piac kutatni, tehát ezért mi egy penit nem fizettünk. Oké, keresünk neked olyan földet és olyan önkormányzatot, aki erre nyitott. Hogy ilyen okos üvegházakat állítson az önkormányzat területén. Így kezdődött. Értem? Először is azt ajánlottam fel, hogy nem fogom a helyi kisgazdákat tönkretenni, hanem kiváltom azt, amit nem csak országszinten, hanem megye szinten is ti importáltok. Ez az egyik. Például ez mi volt adott esetben? Ez a harangpaprika, amit már ugye korábban említettünk. 2. Közvetlenül a város mellé tudunk települni, és nem kell itt hosszú, több 100 kilométeres logisztikai utakon ételt beszerezni. Ez nekik nagyon imponáló volt. Na de hogyan vezet ez az út egészen el az elnök magaslatáig? Találkoztam a szövetségi miniszterrel, aki a tudományos és technikai dolgokért felel. Találkoztam azzal, aki a gazdasági ügyekért felel, és aki az agrár ügyekért felel. Sőt, az agrár még elküldött engem egy olyan szakpolitikai szervezethez is, aki az egész élelmiszer disztribúcióval és élelmezéssel foglalkozik az egész szövetségi brazil államban. Nagyon jó meetingek voltak, és akkor hallottuk, hogy az elnöki palotában lesz egy ilyen zárt körű előadás, és igazából engem mint szövetségi képviselő meghívott, vagy egy ilyen atasé, az első sorban ülve hallgattam végig a Bolsonaro akkori beszédét, és utána volt lehetőségem vele röviden szót váltani. De hogy ebből egyszer csak üzlet lett, ehhez kellett az ő megerősítése vagy bólintása? Mégiscsak az a számottevő. Tehát, hogyha őt sikerül még csak érzelmi szinten is meggyőzni, tehát itt nem szerződésekről van szó, még csak kézrázásra, hanem érzelmi szinten, akkor ha csak egy picit is tudom befolyásolni az ő politikai irányát, az ő döntéshozatal irányát egy jobb, szebb, fenntarthatóbb jövő érdekébe, főleg mezőgazdasági szempontból, akkor az már nekem egy nyert ügy. Na de őt menet közben leváltották, egy régi új ember került a helyére. Ez például az üzletét nem befolyásolhatja? Lula elnök úr, aki oda került, ő meg még alapból is támogatja ezeket a zöld kezdeményezéseket, tehát megmondom őszintén, egy darabig arra számítottunk, hogy akkor ez a projekt most majd bereked, és akkor elkezdtük kapni az e-maileket, hogy ha nem gond, akkor ők átvennék innentől kezdve a projektnek a támogatását, és még akár finanszírozásba is tudnak segíteni, ami eddig nem volt az asztalon. És ezeket mind ön tárgyalja végig, tehát odautazik ahányszor kell, és azokkal tárgyal, akiket meg kell győzni. Hogyha Japánban kell tárgyalni, New Yorkban, Brazíliában, akkor oda egyelőre még én megyek, mert azért az mégiscsak ciki, hogy egy startup oda küld valakit maga helyett egy miniszterrel vagy elnökkel tárgyalni. De mint olvastam, ugye Katárban is, illetve az Egyesült Arab Emírségekben is, valamint a szaudi uralkodó családnak is sikerült eladnia ezt az innovatív mezőgazdasági megoldást. És tényleg mindenütt úgy bánnak önnel, legalábbis az egyik cikkben ez állt, mint a hímes tojással? Ez nekem is furcsa, ez egy nagyon szürreális érzés, tehát amikor leszállok Katarba, és nem kell átmennem a biztonsági kontrollon, hanem már a család, az uralkodó családnak a repterére szállok le, és onnan az autó vesz fel, és mikor odaérek a hotelbe, már a csomagom ott van a szobába. Ehhez nem lehet hozzászokni. Így most már könnyen egymásra halmozva a kapcsolatokat, könnyen el lehet jutni például egy Al Saud családhoz, egy Al Maktum családhoz. Az Al Saud ugye a Szaúd-Arábia uralkodó család, Al Maktum az a dubai uralkodó család az egyik, az Al Thani az pedig ugye a katari uralkodó. Ezek milyen nagyságrendű üzletek? Tehát Katarban, Egyesült Arab Emírségekben, Szaúd-Arábiában szintén sikerült ezek szerint eladni a termékét? Ugye van két különböző dolog. Van, amikor besegítünk egy már létező farmnak a modernizálásába, amin viszont most dolgozunk, Katar, Egyesült Arab Emírségek és Szaúd-Arábia határán egy megafarmot építsünk, ami mind a három országot egyszerre tudja ellátni. Itt a pár 100 millió euróra kell gondolni. Ezek nem a hasznok persze, hanem mint beruházás érték. Így van. A cégük 2,5 éve, 2020 májusában indult el, de az előbb említett országok és térségek mellett, ha jól tudom, az Egyesült Államokkal, Kínával, Oroszországgal, a Feröer-szigetekkel, Máltával is már kapcsolatba kerültek, de ilyen okosfarmot építenek, ha jól emlékszem, 5 európai nagyvárosban, Amsterdamot említette, Londont említette, de Monacóban, Münchenben és talán Toulouse-ban? Toulouse-ban, pontosan.
Magyarország eszembe jutott, hogy miért maradt ki a sorból, itt nem lesz okos farm? Tárgyalunk a külüggyel is, agrártárcával is, és információt adnak, statisztikát, földlehetőségek, ami mondjuk van egy olyan föld, amit ők nem akarnak klasszikus mezőgazdasági földé nyilvánítani, de mondjuk egy kisebb, kondenzebb, koncentrált helyen egy SmartCast felépíteni, abszolút támogatják. És ki keresett meg kit? Ön a magyar államot, vagy a magyar állam önt? Nekem nagyon jó viszonyom van egyébként a hollandiai magyar nagykövetséggel és a nagykövet úrral is. Ott egyébként az ő ataséja nekem nagyon sok mindenben segített felvenni kapcsolatot más nagykövetekkel, vagy éppen a magyar kormánnyal. Viszont én írtam a külügyminisztériumnak személyesen, hogy szeretnék hazajönni Magyarországra, mit szólnának ehhez, és azonnal nagyon pozitív volt a fogadtatás. Üzleti tárgyalásain, a különböző prezentációkon hogyan érvel, milyen más szempontokat javasol partnereinek figyelembe venni, amikor a szolgáltatását megvételre, illetve alkalmazásra kínálja? Nem teszünk tönkre egy piacot, nem fogunk teleömleszteni salátával vagy paradicsommal egy olyan piacot, ahol már vannak kis gazdák, akik ezt termelnek. Illetve az, hogy miután mi megépítettünk egy ilyen farmot, egy jó 8-10-12 évig ez nem nagyon kell hozzányúlni. Tehát ez fenntarthatóan magától igazából működik, magától, illetve az az ételbiztonság, amit helyileg, lokálisan, frissen tudunk biztosítani, nem csak országszinten, hanem arra az adott városra levetítve, az mindenkinek nagyon imponál. Egyébként csak a terveket és a technológiát adják el, vagy önök is építik fel ezeket az okos üvegházakat, és a későbbiekben önök is működtetik? Az utóbbi, tehát mi abszolút nem adjuk ezeket el, ezeket mi építjük, mi tervezzük, természetesen partnerekkel és alvállalkozókkal közösen, mi működtetjük saját személyzettel. Az a nagyon fontos szempont, hogy ehhez mi adjuk a garanciát. Tehát nem csak megépítjük, és utána eladjuk, és vidd sok szerencsét, hanem működtetjük, tehát vállaljuk azt a garanciát, hogy ez sikeresen, hosszú éveken keresztül ételt fog termelni az adott országnak. Visszatérve a hidropóniás termesztésre, az így előállított növények fajlagos költsége ma még magasabb, ugye? Vagy legalábbis sok esetben magasabb, mint a hagyományos módon előállított növényeké. Erről már beszéltünk. Főleg az idősebb generáció tagjai gyakran panaszolják, hogy már az úgynevezett nagyüzemi mezőgazdasági termelésben előállított termékeknek sem olyan az íze, zamata, mint hogy mondják ezt, a régi jó időkben. Lehetséges, hogy a hidropóniás termelésből kikerülő gyümölcsök, zöldségek íze, vagy ízei pedig már ezekre a nagyüzemileg termelt, tehát modern élelmiszerek ízére sem emlékeztetnek? Rengeteg olyan holland paradicsomot ettem én is, amit, hogy kívülről gyönyörű, szép, hatalmas, nagy, vörös, belevágunk, és a víz folyik ki belőle, és ennyi volt, semmi íze nincs neki. Az a baj, hogy nagyon sok üvegházas gyártó arra koncentrál, hogy minél több kilót el tudjon adni, és akkor ebből minél több pénz legyen. Ugyanúgy, mint ahogy a földön megtermett málna vagy bogyós gyümölcs is lehet rossz ízű, mert mondjuk rossz volt a szezon, vagy rossz volt az év, a hidropónia sem egy minden problémára megoldást nyújtó valami. De az ön vagy az önök üvegházában termelt gyümölcsöt megkóstolja valaki, és nem egy kötekedő, de független szakember. Azt mondja, hogy kell még ezen dolgozni, vagy ahhoz képest, hogy hol és hogyan termelték, elmegy, mármint az íze, netán csodálatos, mesés, szóval mi a vélemény? Tudok egy konkrét példát mondani. Múlt héten Londonban voltam, nagyon kritikus hölgy jött ki, aki az elején nekem elmondta, ő most azzal a céllal jött ide, hogy ő biztos belülről fehér, lyukas, rossz ízű epret fog találni itt januárban. Megkóstolta, és azt mondta, hogy wow, ő ilyet még nem evett. Ezzel azt mondja, hogy az önök által termelt mondjuk eper, vagy bármiféle gyümölcs íze az a legpompásabb, a legédesebb? Ilyet nem merek kijelenteni, hogy az a legédesebb, viszont mi mindent megteszünk annak érdekében, hogy jó íze legyen, azzal ellentétben, hogy minél nagyobb legyen. Tehát itt az a cél. A kérdésem arra vonatkozik, hogy folyik-e esetleg kísérletezés arra vonatkozóan, hogy az így előállított élelmiszereknek az íze nagyban hasonlítson az eredeti ízéhez, vagy azt mondják, mert ez is elképzelhető, hogy a különbséget el kell fogadnunk, mint a fejlődés elkerülhetetlen velejáróját. Nem kell, sőt nem is szabad elfogadnunk. Ennek a megoldásnak ugyanolyan ízűnek kell lennie, sőt még jobb ízűnek, tehát mindent megteszünk annak érdekében, akár technológiai szempontból, akár növényfiziológiai szempontból, hogy az az adott gyümölcs vagy zöldség
a lehető legfinomabb legyen, és ezért folyamatosan nemesítünk új fajtákat, és folyamatosan kísérletezünk, hogy mi az, ami még jobban működik a mi rendszerünkben. Az okos üvegházakban termesztett növények növekedési ciklusa minden esetben gyorsabb, mint ha a természetes körülmények között termesztik ugyanezeket a növényeket? Igen, minden esetben. Tudjuk szimulálni a nap-éj ciklusokat. Tudjuk szimulálni, hogy mikor kap vizet, tehát nem kell várni az esőre. Tehát innentől kezdve, az csúnyán hangzik, de be tudjuk csapni azt a növényt, hogy most már este van, aludjál, most már nappal van, keljél fel, és ezt tudjuk egyre gyorsabban és egyre jobban szimulálni. Innentől kezdve ő január 1-től december 31-ig azt gondolja, hogy folyamatosan süt a nap, és én csinálom. Ön gyakran érvel, átolvasva megint csak és hivatkozva az interjúkra, amelyeket önnel készítettek, hogy az okos üvegházakban termelt növények, hogy mondta, hogy méregtelenül, azaz műtrágyák, növényvédőszerek felhasználása nélkül nevelődnek, de hát a speciális, erre a célra kialakított ugye tápoldatok is nyilván kemikáliák. Akkor most hogy lehet azt mondani, hogy ezek méregtelenek? Ami kint a földön nő, azt megcsipkedik a rovarok, oda megy hozzá a madár, koszos lesz. Tehát ezt permetezik. Mivel mi beltére növesztünk, nincsenek bogarak, rovarok, csak hasznos, tehát méhecskéket használunk beporzáshoz. Mesterséges méhecskéket használnak? Igazi méhecskék. Azt hittem, hogy még arra is van már technológiai megoldás. Innentől kezdve nincsen oka annak, hogy legyen permet vagy növényvédőszer, mert nem fog se baktérium, se vírus, se rovar megtámadni semmilyen smartkasz növényt. De a tápoldat azért az mégiscsak valamiféle ilyen anyag, nem? Ez a tápoldat, ez magában tartalmazza azt a cinket, vas, kálium, kálcium, stb. Bórum, ami éppen kell annak az adott növénynek, ami meg mindenképpen kell, tehát tápanyag kell a növényeknek. Ha beválnak, mert helyesek az ön megoldása és koncepciója, lehet, hogy ez azt jelenti, hogy egy új növénytermesztési korszak küszöbén állunk? Abszolút. Én ebben hiszek, és szeretném azt, hogy az ételhez és italhoz való hozzáférés alapjoggá váljon, és az éhezés megszűnjön. Mi az, hogy alapjoggá váljon? Tehát, hogy senki ne éhezzen, senki ne szomjazzon? Így van. Tartott a technológia, tartott a gazdasági szint, van annyi pénz a világban, hogy már nem kell senkinek éheznie. Az ENSZ statisztikája szerint több mint 850 millió ember éhezik, miközben több mint 2 milliárd ember túltáplált. Tehát itt nem arról van szó, hogy nincs elég étel. Nem is arról van szó, hogy nincs technológia vagy pénz. Itt arról van szó, hogy ezeknek a szétosztása, elosztása a világban, ez nem egyenletes, nem egyenlő. És ezen szeretnénk változtatni, és ezért akarunk kormányokkal karöltve minden egyes országban jelen lenni, hogy azt az adott országot saját helyi farmokkal lássuk el. Most akkor egy kicsit megpihenünk, 20 másodpercnél, persze nem tart ez hosszabban, aztán folytatjuk még Mészáros Dáviddal. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Továbbra is Mészáros Dávid van itt, az okos üvegházak feltalálásával és telepítésével foglalkozó világhírű magyar vállalkozó. Folytassuk azzal a kérdéssel, kérem, hogy a világ jelentős termelést folytató mezőgazdasági nagyvállalkozói hogyan tekintenek önre? Nem volt régen, jutott eszembe, amikor így készültem erre a találkozásra, amikor a világ autógyártó hatalmasságai többnyire vagy elnéző mosollyal tekintettek egy Dél-Afrikából, ugye az új világból származott outsiderre, kívülállóra, bizonyos Elon Muskra, amikor ő bejelentette, hogy tömegével fog elektromos autókat gyártani és értékesíteni. Az eredményt Musk esetében ismerjük. Hát konkrétan ugyanez történt, mikor én elkezdtem a cégemet, akkor igazából elmentem házalni az összes nagyhoz, és előadtam nekik a nagy terveimet, vízióimat, és így majdnem, hogy a fejemre tapsikolva, hogy jól van. Aztán teltek a hónapok, telt 1 év, 2 év, és most már igazából nem tudom őket levakarni, mindenki velem akar dolgozni. Én igazából a mezőgazdasági nagyvállalkozókra gondoltam, mert ön mégiscsak a mezőgazdasági nagyvállalkozóknak konkurencia lehet. Én inkább úgy nézek magamra, hogy van egy megoldásom, amit én magam viszek, csináljuk együtt.
Aztán, hogyha erre nemet mondanak, én akkor is megcsinálom, tehát én akkor is csinálom. Angliában ugye nem tetszik nekik, hogy most ezek a nagy szupermarketek, főleg az úgynevezett Berry World céggel, ez bogyóvilágot jelent magyarul. Ez egy disztribútőr cég, Magyarországon is jelen van. Stratégiai partner megállapodást kötöttünk. Tehát mire vonatkozóan? Az összes bogyós növényünk felvételére, tehát onnantól kezdve nekünk, amit legyártunk, el van adva. Hát ezért mondom, hogy konkurencia lesznek, ha akarnak, ha nem előbb-utóbb. És jöttek kopogtatni, hogy ez hogy is van, hogyan működik, stb. Hogy esetleg nem akarunk-e a nyári hónapokra leállni, mert hogy mi úgyis megkeresjük a pénzünket a téli hónapokban, és ők csak nyári hónapban tudnak amúgy is produkálni. Tehát ilyen beszélgetések azért folynak. Mi nem szeretünk senkinek se a lábára lépni. Ezért próbálkozunk amennyire lehet diplomatikusan, és ameddig engedi a diplomácia úgy menni. Az majd a jövő zenéje lesz, hogy előbb-utóbb kapok-e olyan szerelmes leveleket, amik már kevésbé lesznek barátságosak. Oda akartam csak az Elon Musk példával kiukadni, hogy elképzelhetőnek tartja, vagy akár ambicionálna, hogy egyszer talán nem is a távoli jövőben legyen a növénytermesztés Elon Muskja? Elképzelhetőnek tartom, hogyha ezen az úton haladunk, és itt vektort húzok, és azt mondom, hogy ez a jövő, igen. Szerintem van itt egy olyan űr, amit valakinek vagy valakiknek be kell tölteni, és én egyelőre készen állok, és még erőteljesen vállalnám ezt a feladatot. De attól például nem kell tartani, hogy az ötletét ellopják? Azt értjük, hogy a technológia létezett, a hidropónia létezett, de hogy ahogyan önök alkalmazzák, az, ha jól értem, meglehetősen egyedi, tehát speciális önök által kifejlesztett és alkalmazott módszer, hogy valaki ennek a lényegére, ha rájön, akkor ez ellopható egyáltalán? Egyrészt nem hiszem, hogy ellopható, mert ennek mondjuk úgy, hogy én vagyok a kulcsa. Tehát ahogy én csinálom ezt, amilyen kapcsolati tőkével én rendelkezek, és releváns kapcsolati tőkével, azt ilyen módon csak én tudom csinálni. Ez az egyik, meg lopják és csinálják, és legyen még több cég, aki ételbiztonsággal foglalkozik, annál boldogabb lennék. Mert olyan nagy a föld, hogy önnek mindig úgyis lesz piaca? Így van. Bár nem hiszem, hogy az állítólag, azt olvastam, hogy napi 16-18 órát dolgozik, tehát ilyen igénybevétel mellett önnek sok ideje lenne önelemezgetésre, de gondolkodott-e már azon, és ez egy kicsit már személyes mesdjét érint, hogy hányadrészt lehet az ön karakterében és sikerében, amit otthonról, tehát Szombathelyről hozott, és mekkora, amit menet közben kellett önerőből mindehhez hozzátennie? Szerintem az egészet otthonról hoztam. Tehát ezt a fajta gondolkodásmódot, ezt a mondjuk úgy mechanikát, ami a fejemben létezik, ezt szerintem édesanyámtól és nagyapámtól örököltem, csak belőlük szerintem hiányzott vagy a vállalkozó szellem, bár vállalkozó volt nagyapám, és ma is az, vagy hiányzott az a talán bátorság, vagy nem is tudom, minek nevezzem, minden tisztelettel, hogy meglépje azt az extra lépést, ami engem ide elhozott. A klasszikus karriertörténetek szerint önnek már gyerekkorától kezdve különleges affinitásának kellett volna lennie a növényekhez, a természethez, talán még mondjuk a mezőgazdasági tevékenységekhez is. Ehhez képest valójában mi az, ami foglalkoztatta a gyerek és kamasz éveiben? Hát egyszer-kétszer dolgoztam a TS földeken, termelőszövetkezeti földeken, de ez csak ilyen véletlenszerű. De nem volt mondjuk magángazdaságuk? Nem, abszolút nem volt semmi, ami agráriummal, mezőgazdasággal vagy növényekkel foglalkozik. Sokkal inkább a másik oldalról, tehát a számítástechnikai, technológiai oldalról. Már kiskoromban érdekelt a programozás, nagyon korán megtanultam programozni különböző nyelveken, szétszettem mindent. Tehát távirányítós autótól, számítógépekig, és nem csak villamos energiával hajtott dolgokat, hanem például az első Simpson motoromat is érdekelt, hogy a karburátor az miért karburátor. És akkor nagyapám volt az, aki elmagyarázta, hogy ezt hogy kell összerakni. Vagy ha nem lehet összerakni, akkor elmagyarázta, hogy miért nem így kell szétszedni. És ebből folyamatosan tanultam, és ezt a kíváncsiságot és ezt a szétszedést, ezt a mai napig csinálom igazából, tehát ugyanúgy szétszedem azokat a késztermékeket is, amiket néha kapunk. Ugye a 3 egyetemről már szó volt, meg az, hogy itt Európa különböző országaiban cirkulált, sőt a 40 európai projekt, ami nem csak Európára korlátozódott, de ez a rengeteg elfoglaltság, energia, amit ezekbe bele kellett tenni, hát nem nagyon teremthetett arra lehetőséget, hogy jövőbe mutató kapcsolatokat építsen. Tudja azt, hogy valójában mi hajtotta? Miért mondott le gyakorlatilag mindenről, ami a korosztálya természetes életmódjának számított?
Mindig is szerettem volna egy nemzetközi üzletember lenni, sok országot látni, sokfele járni, de ez édes kevés ahhoz, hogy valaki ilyen életútra lépjen, mint én. Életem első 10 évében nem éltünk éppen a legtehetősebben, mondjuk így szépen. Nem voltunk mély szegénységben soha, de például első 6 évenben édesanyám egyedül nevelt, egy ilyen úgynevezett fiatal házasok albérletben laktunk. Volt olyan például, hogy az utolsó 100 forintjából nekem vett valamilyen játékot, és akkor reméltük, hogy valahogy meg lesz a következő hónap. És ennek a bizonyos aspektusai bennem úgy rögzültek, hogy én ilyet soha többet. Tehát én ilyet nem akarok, és ezért is kezdtem el vállalkozni, mert engem mindig is érdekelt az önfejlesztés. Ezért is voltam kitűnő tanuló, kitűnő sportoló. Tehát engem érdekelt a testem fejlesztése, ugyanúgy, mint az elmém fejlesztése. Mindig is volt egy nagyon erős igazságérzetem és szabadságérzetem. Tehát folyamatosan előrébb akartam magamat vinni, folyamatosan jobb akartam, és soha nem elégedtem meg azzal, ami volt. Tehát amíg más ünnepelte azt, hogy mondjuk megnyert egy birkózóversenyt, én már másnap reggel nyelveket tanultam, külön órákra jártam, külön tanárokhoz, amiket egyébként mind édesanyám és nagyapám finanszíroztak. Tehát itt arról van inkább szó, hogy ők mindent feladtak annak érdekében, hogy én többet tudjak kihozni az életemből. És megfelelt? Manapság, amikor úgy nem tudom, hogy mennyire képesek lépést tartani önnel, de otthon, ha egyáltalán megosztja a cégével kapcsolatos ügyeket, akkor mi a viszonyulásuk ehhez? Azt hiszem, és azt szeretném hinni, hogy sikerült megfelelnem. Végtelenül büszkék rám, ezt mondják is, nagyon támogatják, amit csinálok. Bár még annak idején az első reakció, amikor kiléptem az ügyvédi irodából, és elkezdtem dolgozni, az volt, hogy jaj, most akkor az unokánk munkanélküli lett. Ezt mondta nagyapja? Nagyanyám mondta ezt, és utána igazából, amikor látták, hogy ez működik, ehhez értek, tehát nincsen veszélyben a megélhetésem, a többi az már a te dolgod, kisfiam. Talán az sem véletlenül történt, gondolom én, hogy sportként a birkózást választotta. Ebből adódóan szereti-e, keresi-e az üzleti életben mondjuk a szemtől szembe való nyílt küzdelmet, vagy inkább diplomatikus eszközökkel kíván olyan helyzeteket teremteni, amiben mégiscsak az ön érdekei érvényesülnek a végén? A korai években én nagyon agresszív voltam, tehát tárgyalástechnikai szempontokból is, illetve nagyon forrófejű. Egyébként egyik arab sejk barátom mutatta meg a helyes utat, és azt mondta, hogy le kell nyugodni, Dávid, nyugodtabban, diplomatikusabban, okosabban kell tárgyalni, különben nem viszed semmire se. Arab sejk barátai vannak? Igen. Ugye azt olvastam, hogy durván 100 embert foglalkoztat a cégük. Ön milyen főnök a mindennapokban? Mi szerint ítéli meg, az érdekel inkább az embereit? A napi teljesítményük alapján, vagy a produkált profit alapján, netán a lojalitás alapján? Abszolút a lojalitás alapján. Az az első számú? Az az első számú. Hogyha tudom azt, hogy ő becsületesen mindent megtett annak érdekében, hogy elvégezze a munkát, de nem sikerült, akkor nincs semmi probléma, csináljuk újra, segítek, vagy segít a menedzsered. Ha viszont azt veszem észre, még ha sikeres is a munka, hogy lébecolva végezte el, akkor neki nincsen hosszú maradása a SmartCast-nál. Kemény főnök? Hát vasmarkú főnök vagyok, de a vasmarok az a precízióra és a pontosságra vonatkozik. Jól megfizetem az embereimet, viszont ezért cserébe minőséget követelek meg. Nyilván ez egy nemzetközi társaság. Milyen összetételű az ön munkatársainak csapata? Hát már az igazgató tanács, 4-en vagyunk, ez 4 különböző országból áll, tehát van egy angol, egy belga, egy holland és egy magyar. Ez alatt van egy management tanács, ott 14-en vannak, hát ott is szerintem 10 különböző országból, és nem csak európai országokból, tehát vannak afrikaiak, dél-amerikaiak, mexikói, stb. Tehát mindenhonnan a világból. Vannak olyan nemzeti munkakultúrák, amelyek alapján az egyik vagy a másik régióból érkezetteket eleve szívesebben alkalmazza? Nem szívesen veszek fel holland embert. Miért? Kelet-európai, főleg a magyar, lengyel, szlovák, román sokkal keményebben dolgozik, és sokkal jobban oda teszi magát, illetve még messzebb is mennék, egy indiai, mexikói, brazil ember is sokkal jobban megbízható, mint mondjuk egy fejlett nyugati országból jött. Azt veszem észre, hogy elkényeztetettek, főleg a friss generáció, a fiatalok, tehát a 20 és 30 év közöttiek, majdnem, hogy használhatatlanok. Ugye az már elhangzott, hogy miért alapította a cégét Hollandiában, itt az élettársa miatt, nem pedig egyéb körülmények.
Talán csak a vizslája magyar, jól emlékszem? Igen, magyar vizslám van, aki egyébként gyerek privilégiumokkal rendelkezik. Tehát... Mert még nincsen gyerek, nyilván. Aztán van. Utána azért hátrébb sorolódik a vizsla és üzeneme helyről neki. De ezt azért hoztam csak szóba, hogyha annak idején mondjuk úgy dönt, hogy itthon gründol egy hasonló karakterű céget, el tudta volna érni, mit gondol ugyanezt itthon, mint amit elért Hollandiában? Abszolút nem. Hollandia az pionír a mezőgazdaságban, illetve főleg a precíziós mezőgazdaságban, tehát ott már eleve adott egy olyan innovatív berendezkedés, mind állami, mind magánszférában, ami elősegíti azt a tevékenységet, amit én végzek. Például tegyük fel, hogy építek itt Magyarországon egy ilyen okos farmot. Ha eltörik egy cső, vagy elreped egy lemez, honnan szerzem azt be? Tehát vagy be kell tanítatnom azt a gyártót, hogy hogyan kell olyan csövet, vagy hogyan kell olyan lemezt, vagy ilyen lámpát javítani, vagy gyártani, vagy csak egyszerűen megrendelve Hollandiából. És Hollandiában mindezek a gyártók már léteznek, tehát ők már előbbre tartanak? Jóval előbbre. Mondok két viszonyszámot, ez érdekes tud lenni a hallgatóknak és a nézőknek. Az egyik az, egész Hollandia alapterülete olyan 10-11-12%-ban beépített üvegház. Tehát az egész ország több mint 10%-a beépített üvegház. 2. Hollandia a világon a második agrár exportban. Tehát csak az USA előzi meg. De most, ha tudjuk, hogy mekkora a méretbeli különbség az USA és Hollandia között, akkor ez egy még nagyobb teljesítménynek hangzik. Én inkább arra gondoltam, amikor azt kérdeztem, hogy mi hiányzik Magyarországból, amiért ezt a beruházást, egyáltalán az ötletének a kivitelezését itthon kevésbé tudja elképzelni, mert pedig nagyon hamar lecsapott erre a válasz, hogy biztos, hogy itthon nem tudta volna létrehozni, hogy tapasztalatai és az ismeretei szerint mi hiányzik idehaza ahhoz, hogy valaki az ön tempójában és eredményességével törhessen be egy piacra, illetve a nemzetközi piacra. Van egy bizonyos fajta mentalitás a magyarságban, a magyar emberekben, ami hátráltatja ezt a rapid növekedést, ezt a nagyon gyorsan előre lépkedő növekedést, és ezért nincs is meg se a magánszférában, se a közszférában az a beidegződés, hogy egy nagyon-nagyon gyorsan növekedő céget elősegítsük. Én úgy gondolom, de ez az én személyes véleményem, hogy a magyarokban létezik egy ilyen valamilyen szürke, depressziós, negatív érzés, hogy jaj, nekünk úgyse lesz jobb, meg mi szenvedünk, meg mi szegények vagyunk, meg minden pénz a nyugatiaké. Tehát, hogy pessimisták, kevésbé Abszolút. Hisznek magukban a magyarok? Nagyon erősen, és ez látszik, és ez meglátszik a munkájukon is. A politika nagy előszeretettel szokott más sikerének fényében sütkérezni. Tapasztalt-e már olyan kísérletet, hogy valamilyen formában megpróbáljanak elvileg, vagy akár gyakorlatilag üzletileg is részt kérni az ön eredményeiből? Hollandiában egy kicsit burkoltabban, tehát ott a félig államilag tulajdonolt cégeken keresztül próbáltak partnerségre lépni. Hollandiában tényleg? Abszolút. Ki hinné ezt? Abszolút. Be akartak valamilyen módon férkőzni? Tehát a tulajdonrészből egy bizonyos részt kérve maguknak? Igen. Viszont ott még tényleg nagyon udvariasan kérik, és vissza lehet utasítani, és nem lesz belőle gond. Ez esetben, az ön esetében ez történt? Ez történt. Én vagyok eredetileg 100%-os alapító tulajdonos, most már 80%-os, mert közben bevettünk más befektetőket. Viszont Brazíliában elég szemtelenül felajánlották, hogy hát megvennék az egészet, és nem csak a brazil részt, hanem úgy alles zusammen az egészet. És akkor jött egy ipari kamarai tag, aki megmondta, hogy ő mindenféle licencbe, mindenféle engedélyeztetésbe ellene fog állni. És érezte ennek a kártékony hatását Brazíliában? Mint minden vállalkozáshoz nagyon sok szerencse kell az enyémhez is. Ő bolszonáros volt, és már nincsen ott a képen. Jaj, megbukott. Megbukott, igen, és azóta leváltották olyanok, akik viszont már normálisan támogatnak minket. Életútjának mindenféle értelemben véve az elején jár. Mit szeretne még elérni? Mire én ezt megvalósítom, az azért belekerül egy jó pár 10 évbe, de legalább 10 évbe. De hogyha ezzel végeztem, és már önjáró a cég, akkor igen, szeretnék egy következő kihívásba belekezdeni. Engem nagyon érdekel például az energiabiztonság, és ennek az elérhetővé tétele a nagy tömegek számára. Szóval én azzal a céllal hívtam meg, és adtam közre az ön történetét, mert abban bízom, hogy ebből sokan sok mindent tanulhattak. Lehet, hogy a technológiai részleteket nem értettük meg olyan nagyon,
legalábbis magamra hivatkozva azt mondom, hogy csak legfeljebb kapizsgálom, de mégis, ami az egészet már nagy vonalakban illeti, ott sok minden olyan elhangzott, amiből talán még erőt is lehet meríteni, de minimum tanulni lehet. Köszönöm szépen, és további sikereket kívánok. Nagyon szépen köszönöm. Ezúttal Mészáros Dáviddal, az okos üvegházakat feltaláló és világszerte telepítő vállalkozás alapító tulajdonosával beszélgettem. Amennyiben önök hasznosnak vagy érdekesnek találják az ilyen és ehhez hasonló beszélgetéseket, kérjük támogassák munkavégzésünket, akár úgy, hogy a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon rendszeres támogatóink lesznek, akár úgy, hogy itt a képernyő alatt kicsit jobbra rákattintanak a köszönet gombra. Ezt az alkalmat is megragadva újra megköszönöm a támogatást azoknak, akik úgy gondolják, hogy stábunk munkája ezt megérdemli. Most nem több mint 10 másodpercben támogatóink jelentkeznek be, de utána jön még egy ráadás beszélgetés. OTP Travel, mert biztosan utazik. A következőkben egy televíziós szaktársamat mutatom be önöknek, aki pár napja elsőként kapta meg a tavaly ősszel alapított Szente László díjat. Júniusban meghalt kollégám és barátom Szente László, a kiváló rádiós és televíziós szerkesztő, riporter. Szente Laci élete és munkássága példa lehetne a 21. századi minőségi újságírásra, ha a szűk szakmai közösségen kívül elegen tudtak volna létezéséről. Kollégánk és barátunk emlékére és nevének fenntartására Rangos Katalin kolléganőmmel együtt díjat alapítottunk. A díjat minden év január 28-án, Szente születésnapján adjuk át annak az újságírónak vagy riporternek, aki különleges tehetségét, kikezdhetetlen szakmai tudását és kérlelhetetlen alaposságát nem tudja vagy nem akarja célra törő önérvényesítéssel párosítani, ami Szente Lászlóra is nagyon, de nagyon jellemző volt. Olyan újságírók, riporterek nevezését vártuk a lapok, online felületek főszerkesztőitől, akik maguk biztosan nem pályáznának erre a díjra. A pályázatok elbírálására kuratóriumot hoztunk létre, mi ketten, tehát a díj alapítói, ennek munkájában, a díj odaítélésében természetesen nem vettünk részt. A díjról döntő testület elnöke Majtényi László, az Eötvös Károly Közpolitika Intézet elnöke, tagjai Dul Szabolcs, a Telex főszerkesztője, Kotrocó Róbert, az RTL hírigazgatója, Hadas Krisztina dokumentumfilmes riporter és Dezső András, a HVG munkatársa. A Szente László díjat, ami Sipos Marica és Botos Péter üvegplasztikája, plusz 1 millió forint, első alkalommal az RTL Házon kívül című műsorának szerkesztő riportere Moskovics Judit nyerte el. Ez alkalomból meghívtam ide kicsit beszélgetni a díjnyertest, Moskovics Juditot. Miért lepődött meg, amikor felhívtam és én közöltem, hogy ön lett a Szente László díj első nyertese? Hát hiszen azt tudnia kellett, hogy a főnökei, vagy a főnöke javasolta. A főnököm valóban javasolt, amit én 2 nappal korábban tudtam meg ehhez képest, és ilyen kutyafuttában. Tehát igazából úgy nem is nagyon realizáltam azt, hogy én jelölve lettem erre a díjra, de a másik pedig a Szente László, a név, hogy valahogy még mindig nem esett le nekem, hogy a Laci nincs. Tehát, hogy... Ismerte akkor ezek szerint személyesen is? Igen, én 4 évet dolgoztam Magyar Rádióban, kezdő riporter koromban, amikor még kicsi voltam, és ott a 16 óra című műsorban ő volt az egyik szerkesztő műsorvezető. Ő magasra tette a mércét, ugye? Igen, nem kicsit. Nem kicsit? Nem Na de kicsit. hát milyen jó alapokat adott. Egyébként igen, tehát hogy az is sok mindenre volt jó. Ami akkor annyira fájt, az a legtöbbször mégiscsak most eszembe jut sokszor, főleg amikor valakinek így mesélek arról, hogy milyen volt műhelyben dolgozni valamikor régen, ami miért a aztán te kemény már... volt, és az fájt időnként? Inkább szókimondó volt. Nem akarta lesimogatni a dolgokat. Inkább ma így ezt mondanám a mai fejemmel. Akkor azt éreztem, hogy olyan hihetetlenül hidegen képes
kemény mondatokkal elemezni azt a csodálatos remek művet, amiről én azt gondoltam, hogy hihetetlen munka befektetéssel, felkészüléssel elkészítettem. Ugye egy kicsit hosszabb volt mindig, mint amennyit kért, és akkor vittem a kis szalagon, és lestük az arcát, hogy mit fog mondani a Laci. Azonban az nem sokat fejezett ki, legfeljebb nem dobálta a tollát, vagy a ceruzáját, mert neki az volt a szokása. Egyfolytában dobálta. Mint egy zsonglőr. Igen, ha nem dobálta, akkor a pakstoll volt általában kezében, és akkor azt pattingatta. Na most, ha nem a főszerkesztőt kértük volna föl minden szerkesztőség esetében, hogy jelöljön valakit, akkor ön például magától nem is jelentkezett volna erre a díjra? Biztos, hogy nem. Nem vagyok egy ilyen, ebben nem vagyok jó, sose voltam. De ebben pont ez a díjnak az alapja, van. Tudja? Tehát olyanokat keresünk, olyanokat kértünk jelölni, akik önmagukat szinte biztosan soha nem jelölnék, mert annyira szerények. Miért ilyen szerény? Ilyen alkat? Két dolog miatt tartom tök jónak azt, hogyha én nem vagyok az előtérben. Az egyik az, hogy sokkal jobban tudok dolgozni, hogyha nem vagyok az előtérben. Magyarul, ha nem ismerik föl? Igen, például. Nagyon-nagyon sok helyzetben ez előny, hogy nem ismernek föl. Egyszer már volt nagyon kellemetlen helyzete miatt, egy kórházban rejtett kamerával forgattam a kórházi állapotokról, és felismertek és kidobtak. Kellemetlen volt, és akkor úgy megjegyeztem, hogy na ezért tök fontos ez, hogy nekem nem kell ott elől ugrabugrálni egyrészt. Másrészt meg azt gondolom, hogy ez nem rólam szól ez a dolog, amit csinálok. Tehát, hogy elmenjek valahova, ahova más nem tud elmenni, megmutassak valamit, amit más nem tud megnézni, így átengedem inkább magamon a dolgokat. Én rendszeres nézője vagyok ennek a kitűnő műsornak, a Házon kívülnek az RTL-en, aminek ön törzstagja, törzsriportere. Mert későn fekvő? Nagyon későn fekvő. Nekem az még délután, hiába 11:30, 3:12-kor van éjjel ez a nagyon jó műsor. És abból én már jó régóta megjegyeztem az ön nevét a kérlelhetetlenségéről, a szívóságáról, tehát hogy nem adja fel. Ez azt jelenti, hogy ilyen alkat egyáltalán honnan jön ön? Igen. Szerintem a szívóság az igen, az megvan. Én Tatabányáról jövök, egyke gyerekként, és mindig is egy ilyen szemlélődő voltam. Tehát én gyerekként se voltam egy ilyen nagyon exhibicionista, dumágatós, hanem úgy figyeltem az embereket, és eljátszottam a gondolatot, hogy kinek mi lehet a sztoria, mi lehet a történetem, mibe élhet, mibe lehet, mik lehetnek a baja, gondja, minek körülhet. Már gyerekként is ilyenek foglalkoztattál? Tehát ilyen kamaszként. Tehát, hogy emlékszem, amikor mentem a vonaton, és így hallgattam a párbeszédeket a vonaton, hogy kik miről dumálnak, tehát kihallgattam beszélgetéseket. Sőt, amikor tanultam írni, és észrevettem, hogy az a szöveg, amint leírok egy történetet, tökre nem olyan, mint amilyennek én szeretném, hogy legyen, amilyen volt. Akkor ezt például gyakorlatoztam is ezzel, hogy ültem a vonaton, és írtam a párbeszédeket, amit kihallgattam. Igen. Egyáltalán hogyan és miért lett riporter? Én igazából rádiós akartam lenni. Nekem ez a hang tetszett, tehát ez a hang dolog, hogy így egy olyan műfaj, amiben a csendnek iszonyú nagy szerepe van, ez nekem nagyon, nagyon izgatott ez az egész. És azt már gyerekkorában fölfigyelt a rádióra magára, a rádió, hogy szólt a rádió, tehát, hogy én amikor a Krónika című műsorhoz bekerültem, Kristóf Gábor volt az én mentorom, akkor nekem a gyerekkorom hangja az Kristóf Gábor volt. Tehát annyira megvolt elképesztő volt, hogy ott vagyok én, és ezzel az emberrel itt beszélgetünk. Akit Tatabányáról hallgatott annak Tatabányáról hallgattunk. Tudom, ezek ilyen banális dolgok, de egyébként ezek tényleg megvannak. Ezek tök jó dolgok. Mindannyian átesünk ezen. Nekem is megvolt az, rádióban Szilágy János, vagy Mester Ákos, tévében Vitrai Tamás, és akkor itt elhatározta, hogy akkor riporter lesz? Igen, iszonyúan tetszett ez. Az, hogy a vállamra veszem azt a Sony típusú ősrégi nehéz cuccot, és így egyedül én elmegyek, és tőlem fognak emberek megtudni dolgokat, ez nekem ilyen varázslatosnak tűnt. Nem is volt B-verzió? Tehát főiskolára eleve erre a szakra, a rádiós nem, a szüleim azok jogra szerettek volna, jogász leszek, azt szerették volna, és úgy is volt, hogy én a jogra fogok menni, de 2 darab ponttal lemaradtam a határtól, aminek én titkon rendkívül örültem, és azzal vezettem meg őket, hogy fogok jövőre is felvételizni, de ezt az időt, ezt hadd ne töltsem már itt el Tatabányán, mert addig így simán fölvesznek bölcsészkarra bárhova, elmegyek kommunikációs szakra, meglátjuk milyen lesz. Hát és ott akkor egy gyakorlati óra keretében beszabadulhattam a rádióba, hát és rögtön megfertőződtem. Hány éve van a szakmában, Judit? Hát 25. Még kimondani is sok.
És manapság, hogy ugorjunk egy nagyot, ha 25 év van a szakmában, a politikailag elnehezült körülmények dacára is még mindig szereti ezt a mesterséget, mert gondolom, hogy sokkal fokozottabban kell jelen lenni, vagy sokkal fokozottabban kell küzdeni annak érdekében, hogy egy-egy riportot, pláne olyanokat, amilyeneket maga csinál, tető alá hozzon. Hát igen, folyamatosan kell küzdeni, és meg is kellett változtatni a munkamódszereket az elmúlt 2010 óta. Tehát sokszor beszélgettünk a kollégáimmal az 2010 óta, hogy hogyan tudjuk ugyanazokat a dolgokat, amiket fontosnak tartunk, úgy megmutatni, hogy szeretnénk. Mondok egy példát. 2010 előtt a Házon kívül című műsorban meg tudtuk azt csinálni, hogy egy átlagembert, akinek bármilyen gondja, baja, problémája volt, elvigyünk az érintett miniszterhez, államtitkárhoz, hogy számon kérhesse közvetlenül. Tökre működött. Ez ma elképzelhetetlen, de nem csak az elképzelhetetlen, hogy egy minisztériumban beengedjenek egy átlagembert kamerával, hanem hogy egyáltalán közvetlen kapcsolatban, közvetlenül kérdezhessünk tőlük. Én nem tudom, igen régen beszélgettem kormányzati miniszterrel, államtitkárral, politikussal egyáltalán, mert írásban kommunikálunk, és annak is örülhetünk ma már, hogyha írásban feltett kérdésre írásban kapunk választ. Minek tudja be ezt a változást? Hát ez egy elég egyértelmű... Provokációnak szántam a kérdést. Noha ibolyakék szemekkel kérdeztem. Igen, tehát lett egy óriási nagy betonfal, amire mi dobáljuk át a labdáinkat, de senki nem dobja vissza. Tehát... Ennek ellenére, mert hogy ez volt az eredeti kérdés, ennek ellenére is szívesen csinálja? Szóval nem lohasztja ez a munka kedvét? Nem, sőt. Néha azt érzem, hogy van egy ilyen dafke, hogy csak azért is. Tehát, hogy nehogy már, tehát, hogy így a normalitás, nehogy már utolsó csiráiban ki legyen írtva. Tehát igenis, még mindig ott vannak. A valóság az itt van. Az emberek, akikkel ezek a dolgok történnek, azok ott vannak, azokkal lehet beszélgetni. Amíg erre kíváncsiak az emberek, a valóságra, amíg van erre igény, addig szerintem csinálni kell, mert nagyon kevesen maradtunk, akik csinálják. Tehát én nem tudok más közéleti politikai riportmagazint, amelyik így valóban azt csinálja, ami a dolga lenne. Ezt most nem ilyen nagy képűségben mondom, hogy a mi műsorunk a legjobb, most nagykorú egyébként. De mondhatja, hogy a palettán biztos, hogy a legjobb. Igen, tehát lehet, jobb lenne egyébként nekünk is, ha lennének versenytársaink, versenyezhetnénk műsorokkal, és nézhetnénk, hogy őket mennyire nézik, minket mennyire néznek, ti mit csináltok, mi mit csinálunk. Akár formai dolgokat lehetne lesni, hogy ők mivel kísérleteznek, kár, hogy ilyen nincs. De az viszont tök jó, hogy 18 éves ez a műsor. 18 évet tart igen, már? Igen, nagykorú lett most idén. Igazából ez egy nagyon szűk műfaj. Van egy főszerkesztő, és Boros Krisztina és én, akik alaptagok vagyunk, és még dolgoznak a híradóból sokszor be kollégák, de nagyjából az ember így kitalálja, hogy mivel szeretne foglalkozni, megbeszéljük egymással, de olyan is van, hogy másnak jut eszébe, és mondja, ezt én megcsinálnám. Tehát teljesen változó, és kapunk nagyon sok levelet, tehát nagyon-nagyon-nagyon sokan írnak nekünk történeteket. Annak ellenére, hogy késő este van a műsor, sok nézője van. Sokan nézik interneten, online, Facebookon, utólag megnézik az ismétlést, tehát nem feltétlenül marad fent mindenki ilyen nagyon sokáig. Mint én mindent élőben szeretek, vagy hogy úgy mondjam, elsőként látni. Amikor megy a tévében. Amikor megy a tévében, mert még ez a hagyományos alkat vagyok. Melyik feldolgozására, melyik témájára a legbüszkébb, ha van ilyen? A büszkeség szó az nem biztos, hogy szerencsés ebben a dologban, inkább én úgy fogalmaznék, hogy ami nekem így a legfontosabb, vagy úgy nagyon-nagyon ott van a szívemben, a Bicskei Gyermekotthonnak a története, ahol ugye 23 éven keresztül molesztált a gyereket az igazgató, és sikerült 2 év alatt ezt így felgöngyölíteni, ezt az ügyet. 2 évig mi tartott ezen? Én 2 ezen? évig dolgoztam ezen. Jó, hát ez a 2 év nem azt jelenti, hogy 2 évig forgattam, hanem annyi idő volt, amíg az egyik szereplőtől a másikig eljutottam, amíg beszélgettem, amíg az a fajta bizalom kiépült, hogy elhitték ők maguk is, hogy igenis valamit lehet csinálni. Meg én is egy kicsit egyébként elhittem, hogy azok a dolgok igazak, amit ők mondanak. Hiszen ez egy folytatólagosan elkövetett zaklatás volt, ugye? Ez így van, és hát nekem is ellenőriznem kellett, amiket azért ezek nagyon súlyos állítások voltak. És végül is ennek a riportnak a nyomán ítélték el az elkövetőt? Hát ennek a riportnak 3 nap múlva felmentették ezt az igazgatót, és most már 8 év fegyházat kapott, és ott ül most már jó ideje, még 1,5 évig ott fog ülni.
De igazából ezt csak azért mondom, hogy nekem ez nagyon fontos, nem azért, mert ez egy szörnyű ügy, mert az egyébként rettenetes, mert itt éreztem meg igazán olyan nagyon mélyen, hogy micsoda ereje van annak, hogy emberek így megbíznak a másikban. És hogy pont bennem bízik meg, pont nekem adja ezt az ő tudását, bizalmát. Tehát, hogy a legmélyebb titkáról is igen, hajlandó tehát azért beszélni. Ezek olyan dolgok, amikről az ember volt olyan szereplő ebben a történetben, érintett áldozat, aki a saját nevelő anyukájának nem mondta el, de nekem elmondta. Pedig már évek óta zaklatták. Már évek óta zaklatták, igen. Ezt mivel magyarázza? Hogy éppen önnek mondják el? Talán nagyon sok kudarc érte őket ezzel kapcsolatban, hogy próbálták ők másnak is elmondani, de nem hittek nekik. Tehát igazából azt hiszem, hogy ez volt itt a titok, hogy egyszer csak találkoztak valakivel, aki nem volt szorosan előtt a köreikben, nem volt ismerősük, tulajdonképpen egy idegen volt, és egyszer csak azt látták, hogy így ez a nő elhiszi. Ez a nő nem mondja azt, hogy hülye, drogos gyerekek, miről beszéltek. Megint szerénykedik. Nem lehet, hogy éppen a személyiségéből árad valami olyan, ami bizalmat kelt a másikban? Erre nem is gondol például, mint lehetőségre? Lehet, igen, lehet. Ön soha nem akart például képernyőn műsorvezetőként szerepelni? Ez alkati kérdés, mert műsorvezetőnek nem igen láttam, legfeljebb egyszer beugróként, de hogy nem szépen kisminkelve, díszes ruhában, nem tudom én, stylistok által megtervezve, és sugógépről felolvassa az éppen mások által megírt szöveget, hanem ön mindig a saját ura akar lenni? Ez ezzel magyarázható? Kényelemmel is magyarázható. Én azt gondolom, hogy ez a fajta tevékenység, amit most így leírt, ez rendkívül fárasztó és problémás. Tehát, hogy azért itt mindig toppon kell lenni. Tehát itt nincs már olyan, külsőleg. Külsőleg is, igen, meg pszichésen is szerintem. Tehát én 9 évig az alapítástól dolgoztam a 21. század című műsornak, ahol ugye fel kellett konferálni a saját anyagainkat. Ugye azt találtuk ki, hogy az legyen itt a dolognak a lényege, hogy nincsenek műsorvezetők, hanem a riporterek konferálnak. Hát én ott megéltem azt, hogy milyen az, amikor tűsarkúban, szépen felöltözve, kisminkelve, oda kell állni, el kell mondani. Valakiben vagy van ilyen, vagy nincs. Én szerencsésnek tartom magam, hogy ez belőlem hiányzik, mert szerintem egy csomó szenvedéstől meg is ment. Tehát nem biztos, hogy hát meg a szakma, valljuk meg így egymás között, hiszen szűk körbe vagyunk, mégiscsak az, amit maga meg én űzök. Tehát amikor az ember leül közvetlenül azzal, aki érdeklődésének a tárgya vagy alanya, és szemtől szembe fölteszi a kérdéseket, odafordulni a kamerába és elmondani súgógépről valamit adott esetben, az nem akkora kihívás. Még akkor sem, ha maga írja az ember azt akkor a szöveget. Sem, én is úgy gondolom. Gratulálok, hogy ön lett a Szente László díj első nyertese. Nagyon jó helyre került. Annak külön örültem, hogy még ismerte, és sőt szakmailag volt köze Lacihoz, tehát a legjobbhoz került ez a díj, és még egyszer örülök és gratulálok. Köszönöm szépen, meg azt is, hogy itt beszélgethettünk. Én is köszönöm szépen. Mára ennyi volt műsorunk velem, és egy újabb friss beszélgetéssel legközelebb 2 hét múlva, február 23-án csütörtökön este 8-kor találkoznak, de a jövő csütörtök este 8-kor is felkerül egy vadonatúj adás Geszti Péterrel. A Geszti Plusz 5. műsorának témája a boldogság tudománya lesz, hogyan legyünk boldogok, talán valahogy így lehetne lefordítani, 2 vendéggel, Szabó T. Anna költővel, íróval, műfordítóval és szakértőként Szondi Máté pszichológussal. De nem mellesleg mi is kiteszünk a jövő hétfőn, kedden és szerdán jó néhány részletet az egykori tévés műsoraimból, amiket érdemes rendszeresen követni a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalának 5. vízszinte sorában. Már vagy 150-160 műsorrészlet fenn van, ezek főleg interjúk, riportok, de komplett szórakoztató és egyéb műsorok is megtalálhatók a sorban. Ugyanezeket természetesen a Facebookon is meg lehet tekinteni. Akkor most már tényleg elköszönök, találkozunk legközelebb.